So Dr. Kordos was noticing that some of my slides were upside down. Észrevette, hogy a diáimnak egy része az fejjel lefelé volt. And that's true. Ez igaz. But beforehand, I was also looking at his very nice tie. De előtte, szóval az előadás előtt én is megfigyeltem az ő nagyon szép nyakkendőjét. And on the tie, if you could see it very closely, you will see there are skulls of Australopithecus and Homo habilis, maybe, and early Homo sapiens, Neanderthal. És hogyha lesz alkalmuk közelebbről is megvizsgálni a nyakkendőt, akkor látni fogják, hogy a nyakkendőn Australopithecus koponyák, Homo habilis koponyák, illetve korai neandervölgyi koponyák láthatók. But in some places on the tie, you see the anatomically modern human skulls are down at the bottom, and the Australopithecus is at the top. De látható, hogy a nyakkendőn az anatómiailag modern koponya az a nyakkendő alján található, és az Australopithecus az meg a tetején. As a matter of fact, they're all mixed up, and it looks like they're coexisting with each other. Szóval tulajdonképpen az egész az feje tetején van, és úgy tűnik, hogy ezek együtt éltek. So his tie is very much in agreement with my upside down slides. Szóval a nyakkendője az eléggé összhangban van az én fejjel lefelé állított diáimmal. In his presentation, he made many relevant points. A előadásában nagyon sok lényeges pontra hívta föl a figyelmet. And the question of human origins and the origin of life, we have to consider so many factors. Az élet eredetére, illetve az emberi faj eredetével kapcsolatban nagyon sok tényezőt kell figyelembe vennünk. We have to consider the different environmental and climatic factors in the past. Figyelembe kell vennünk a különböző környezeti, illetve időjárási feltételeket a múltban. The different arrangements of the land masses. A földtömegeknek az elrendezését, elhelyezkedését. But we also have to consider the physical record of fossils and artifacts. De figyelembe kell vennünk a fizikai, tehát a tárgyi bizonyítékokat, a megkövült maradványokat is. When I speak at universities to graduate students of archaeology, they are often very amazed to hear of so many discoveries they have never heard of before. Amikor egyetemeken tartok előadást ilyen PhD hallgatóknak, régész hallgatóknak, akkor nagyon csodálkoznak azon, hogy mennyi leletről hallanak, amiről azelőtt sosem hallottak. They have never seen these things mentioned, not even negatively. Ezeket a dolgokat sose látták még említve, még negatív kontextusban sem. So I tell them that as professional archaeologists, you should be aware of the entire data set that is relevant to your field of studies. És akkor azt szoktam nekik mondani, hogy mint hivatásos régészeknek tudatában kell lenniük az egész adatállománynak, ami a régészet tudományára vonatkozik. And I tell them, you can divide this data set however you please. És akkor azt mondom neki, hogy ezt az adatállományt, ezt a teljesen tetszés szerint lehet felosztani. You can say, oh, this particular piece of evidence is not to be taken seriously. Szóval lehet mondani, hogy igen, ezt a konkrét leletet nem kell komolyan venni. And this piece of evidence maybe I can consider. És azt a másik bizonyítékot pedig lehet, hogy meg kéne fontolnom. That's up to you, I say. Azt mondom, hogy igen, ez tőletek függ. You can make those decisions. Hogy szóval megtehetitek ezeket a döntéseket. But at least you should be aware of all of the facts that are relevant to your field of study. De legalább tudatában kell lennetek azoknak a tényeknek, amelyek lényegesek a kutatási területetek szempontjából. Therefore, many archaeologists and historians of archaeologists have told me they think I've done a good thing. Ezért sok régész hallgató szokta mondani nekem, hogy nagyon jó dolgot csináltam, szóval nagyon jó az, amit csináltam. And I'm confident that if students of archaeology look
at all of the facts that are relevant to their field of study, with an open mind, they will start to change their conclusions. És bízom abban, hogyha régész hallgatók széles látókörűen figyelembe veszik, illetve megvizsgálják azokat a tényeket, amelyek lényegesek a kutatási területük szempontjából, akkor másfajta következtetésekre fognak jutni. In addition to all of the factors that Dr. Kordos mentioned, I think this whole set of hidden evidence needs to be studied again and taken into account. Szóval amellett a sok tényező mellett, amit Kordos professzor úr megemlített, szeretném még ezt a leleteknek ezt a eltitkolt vagy elrejtett tárházát vagy halmazát is hozzátenni ehhez, hogy ezt is tanulmányozni kell.